mondom, hogy még szállít még nem, csak a papír még már. Igen, jó van. Erről még nincs. Ott hogy látod? De elvileg már kéne legyen. Erről? Hát erről nem ő hozzá baszta meg. Hát meg lassan csak nem kell, valahogy engedi, amíg a elasztó plastikus ízében van. Szerintem elcsavarja. Mindegy, hogy békétnek ő csavarja, mert addig tudja csak csavarni, amíg a lent felfek. Látod, ott van egy csavar. Azt éri el, és akkor csavarja el egy kicsit, és akkor meg fog állni mostan. A csavarodásból. Tehát akkor csavarodik. Igen. De már nem. Már látszik el. Látszik, hogy valami erő, igaz? Már megjelent. Jó, hát akkor így nem fogom. Itt most addig nyomjuk, amíg eltörő. Megkérlek, hogy a nagy segítőzemet látni. Pattan. Van egy aranyatúró film, amit a lányozik, voltam közben. Tudom, ismerem jól. Szoktunk egymással hasonló teremteni, amikor feszám menni. Ők. Megbukott az érettségi. Most lesz azért. Érted, amit mondok? Igen. Megbukott hangosan. Mennyi ez már 500 kiló? Román szóbelül. Azt a mindenit. Ilyen sokat bír ki, 600 kiló. Figyelj az ányat. Na, meg nem mondtam volna. Azt hittem, hogy 300-nál már szétreped az egész. 800 kiló. 800. Na ez mennyi a kósa felvére van a két oldalon? Egy. Ez egy. Megírtam meg. Jó, ez így. Jó, ez így. Én azt hittem, hogy van 200-300 kiló kibírva, ilyen. Ez szegénységi bűnökbetemény, de meg ki kéne tudni számolni. Kiszámolom, de tudod, hogy van, de azért nem tudom, mit nem tudtam kiszámolni, mert azt, hogy nyíró erre a csapon, meg erre, de van az a csavaros illesztés, és azt nem tudtam el. Nem tudtam fogni, hogy az egyik. Azért furcsa volt, hogy csapcsodál. Mennyi? Több mint egy ton. 1800 kilós, még vigan tűnik. Fog egyet szólni, remélem, amikor. Én akarok már hallani egy pattanást. Most már elérkeztünk 1800. Aha, hallod? Nézd meg, hogy hol van. Még emelkedik dolgokat. Drága durolmírium alkatrészek. 7 euró kilójának az anyagnak. Mindegy, hagyom, hogy mennyi. Nem baj, mert a másikat majd megnyomjuk. Ez nincs semmi gond. Mert át fogok váltani a 5 tonnál. De csak akkor, mikor nyerék. Mert akkor így folytatni. Igen, menjen nyugodtan. Az 5 tonnánál át. Azt a mindenit ember, ilyen sokat kibír. Tehát ez azt jelenti, hogy ha én most gazdasági gondolatok szempontjából
kérteni? Mert egy szükséges halakban egy ilyen oldalon nem. Nem elég, te tudod, és nézd meg, hogy ott adja meg magát ugyanannál a csavaros élesztésnél. Tehát nem az izület, hanem a csavar. Na, azt vagy letépi a fülig mostan, vagy a csapágynak a tengelyéből ott valami ott. De én attól féltem, hogy a fülinél itt, ahol a csapágy élesztés van, ottan fog elszakadni. De nem szakad el. Akkor visszatérve a kezdeti beszélgetésre. Hoppá, jó van. És? Ne, hát lássuk, hogy mi van. Valami el kell, már lássam ki. Akkor De hol tört el, mert nem látszik semmi. itt van egy bifogva, vagy végén. Valami kell Tehát törni. akkor ezt becsületesen is meg lehetett csinálni. Becsületesen. Hát ezután, hogy jövőre csak becsületesen csináljuk. Vagy jövőre is csak becsületesen. Úgy, mint a sós esetében. Ott is csak akkor kell, ha tényleg van nagyon $2 milliárd nekik, és $2 milliárd kivasok az angolok annak idején. Igen. És azt tényleg is fog meg. Nagyobban megkísérni. De kevesebbet tudjuk. De látod, hogy mi a baj? Én tudom, hogy honnan jel lesz, de az nem baj. Tehát nem az én bajom. Tehát az a jó, hogy a csapágy bírja. Tehát itt az egész, hogy a csapágy... Igen, ez már minden szét van. Jó, a csapágy eltört. Jó. Ennyi az egész. Na most már meg lett át.